Sziasztok! Ma egy nagy sikerű csirke receptemet mutatom be nektek, aminek a neve csirke kalinihta, azaz csirke jó éjszakát. Igazából próbálok olyan egyszerű alapanyagokkal nagyszerű ízeket előhozni, ami mindenki számára elérhető, és nem bonyolult, és gyorsan megvan. Na, először is kell hozzá egy fél darab csirke, tehát felezett csirke, egy lila hagyma, egy citrom, olaj, lehet az oliva, egy kis só, illetve 2 fűszer, majoranna, illetve a görög sültek fűszerkeverék. Ezzel gyorsan megvagy, jó az íz, és hamar megvan az étel. Viszont nem a fűszerezéssel kezdünk, hanem először is veszünk egy edényt, amit a sütőbe fogok helyezni, és ebbe helyezem bele a csirkét, amit minden oldalról meglocsolok egy kis olívaolajjal, így. Majd egy nagyon kevés sóval is behintem. A sóval vigyázni, mert ugye a só van a fűszerkeverékben, tehát az azért majd ad neki elegendő sót, de azért mind a két oldalról egy kicsit ilyen apró szeművel pörgessétek át. Na, ha ez megvan, akkor még nincs vége, mert nem a bőrös feléről, hanem ahol a hús van és a csont, oda be kell nyomnotok egy fél citromlevét. Úgyhogy levágom és a citromot rányomom. Így a sav egy kicsit megmarja a húst, ide közé is érdemes becsavarni, jó, így. És összekeverve a sóval és az olívaolajjal, hát ez páratlan íz lesz. Jó. Még mielőtt azonban beraknátok, a bőrt azt fogjátok és húzzátok le róla. Ó, mondjuk, igen. Szóval ezekkel kezdeni, és utána kell bedörzsölni, mert aztán akkor még egyszer át tudjátok forgatni. Így csak így lehúzzátok. Így, behúzzátok ide középre, hogy a szaft azért kisüljön belőle, és akkor most még egyszer mehet beleforgatás, jó? Tehát a lényeg még egy kis só ide a felületre. Tehát itt van, jó, itt van a bőr, nem dobtam ki, ez bele fog sülni, és így kell berakni a sütőbe. Ha berakjátok a sütőbe, kb. 200 fok, tehát hirtelen kell sütni, 200 fok és egy 20 perc. Na kérem szépen, íme. Így fog nektek otthon is kinézni. Nem kell megijedni, nem lesz barna, de itt most nem is ez volt a cél. Csupán az, hogy megpuhuljon a hús, illetve, hogy átsüljön. Nem akartam direkt a felső részét sem ropogósra sütni, hogy ne száradjon ki. Ez akkor jó ez az étel, ha szaftos a csirke. Akkor jó, ha szaftos. Na, hát akkor csinálunk neki egy jacuzzit. Körülbelül egy ilyen fél deci olívaolajat öntök egy edénybe. Erre ráküldök egy fél citromlevét, ez lesz a sav, ami érdekessé teszi majd ugye magát a fogást, kicsit savanykás. Ezt megküldöm, akkor ahogy mondtam, 2 fűszerkeverékkel, egy fűszerkeverékkel és egy szárított majorannával, ebből is egy jó evőkanálnyi mennyiség, így, ez nem kimondottan görög, de én a görög kombinálom a majorannával, mert én imádom a majorannát. Ugye itt mindig praktikus, hogy először fölrázzuk a fűszert, és utána adjuk hozzá, ebből is kb. Egy evőkanálnyi mennyiséget adok hozzá, és látjátok, ebben is van só, úgyhogy ezért mondtam, hogy csinyán az elején. Jó, ez is megvan. Lila hagyma. Na most a lila hagymát félbevágjátok, és aztán nagyon vékony szeletekre, félfőre vágjátok. Egy, a másik. Ez az. Na most még mielőtt beletennétek, 2 kézzel ezt össze kell így morzsolni, hogy jól szétjöjjön. Ó, de szeretem a lila hagymát, Istenem. Nagyon jó. És nem tudom, ahogy idősödök, egyre jobban, és egyre többet eszek. Hagymát eszek hagymával. Na. Jó, csíp is. Szóval, a lényeg, hogy amikor benne van a hagyma is, akkor még nincs kész a kaja. Jön hozzá a saláta. Ezt is fogjátok, és így szépen eltépve hozzáteszitek. Ha az arányokat nézzük, akkor látjátok, egy jó nagy fej lila hagyma volt, amit gyorsan el is takarok egy kis zölddel, mert a színét nagyon nem szeretem. Jó. Ellenben, ami most jön még hozzá, azt viszont imádom, hogy a zöldhöz hozzánunk egy kis fehéret. És már is kész a zöld-fehér szín.
Jaj, de szép. Egy görög joghurt, de egyébként tejföl is megteszi. Jó? Ez egy jó doboznyi mennyiség. Így. És még ezzel sincs vége. Most jön akkor a chicken, azaz a csirke. Látjátok, olyan szépen kiolvadt a zsír a leeső bőrökből. És ide teszem a combot. Ilyenkor már könnyebben el lehet venni. És a mellet nagyon egyszerűen pik-pak kicsontozom kézzel. Hát persze, ezt így várjatok vele kicsit, mert még nekem is meleg. De nem bírok várni, még éhes vagyok. Szóval leszeditek szépen. Ide finom. Az illata nagyon jó, pedig csak olívaolaj van rajta és só. És utána szépen fölvágjátok csíkokra. Így. A csíkokra, hát ilyen kisebb darabokra, hogy ugye tölthető legyen. És az a lényeg, hogy még langyosan, melegen, de ahogy bírjátok, kell hozzáadni a salátához és ehhez az öntethez, hogy jó át tudja járni az íz. Most még felvágom a többit is, és hozzáöntöm. Nézzétek meg, szinte maradéktalanul leszudtam szedni a csontról a húst, úgyhogy most már csak az van, hogy ezt a nagyon finom ízletes szaftot még hozzáöntsem. Így. Ez az. És akkor ebbe jöhet bele a hús. Még így langyosan. Ez az. Kicsit összeroppantja a salátát. Ez az. Ez az. És most az egészet összekeverem. Az összeállítás is igen egyszerű. Akár tortilla alap, vagy akár bármilyen lepényre beletekerhető, rákenhető. A lényeg az, hogy az így összeállított salátának is beillő étel hát egyszerűen páratlan. És tényleg láthattátok, hogy milyen gyors és milyen kiadós dolog lesz belőle. Természetesen azért egy kis erős szósz sem maradhat el. Én egy kis jalapeñóval tuningolok bele. Így. Tudjátok, ezt nagyon ütni kell ahhoz, hogy jöjjön. Nem túl erős, és ez inkább ízesítés fűszerez. Nem annyira csíp, nem kellemes. Na és akkor most szépen az egészet így feltekerjük. Ez az. Két végét betömjük, és jöhet a vágás. És íme a csodálatos csirkés szendvics. Na hát ebből most csinálok egy jó párat. Mutatom még egyszer. Most ezt még jobban megtöröm és fölgöngyölöm. Tehát amikor csak egy helyre teszitek a dolgot, ide, és akkor nem kerül tészta bele, ugye? Csak köré. Ezt meg most még egy kis görög joghurttal tuningolom meg. Még teszek bele egy kicsit, hogy még szaftosabb legyen. És akkor ezt az egészet így fölgöngyölöm. Így. Oké. És tarám. Erre is mutatok egy belsőt. Ó, ez az. Ez is szuper. Na hát, és akkor így tovább. Így. És hogyha már betekertetek egy jó párat, akkor természetesen fogyasszátok. Egészsége lesz, lehet tévé előtt, lehet iskolába vinni, lehet kirándulni vele. Úgyis itt van az ősz, úgyhogy hajrá, tekerjetek ti is. Sziasztok!